Sziasztok! Ebben a rövid videóban szeretném bemutatni a két McFit gym baget, az előnyeit, illetve azt, hogy véleményem szerint melyik milyen helyszínre, vagy kinek lehet ideális. Kezdjük a kisebb termékkel. Ez véleményem szerint kimondottan egy konditermi használatra való, tépőzáros rész, gumis belsővel, szinte bármilyen kulas belefér. Én mindig, mikor megyek edzeni, mindent könnyedén tudok benne rögzíteni. Rászorítod, rácsatolod. Telefon, kis rekesz rágónak, vagy bárminek, amilyen szeretnéd, szőlőcukornak, illetve egy karabiner az oldalára, a kulcsodhoz, vagy amire szeretnéd. Nézzük most nagyobbik testvérét, ez azért egy más liga, méretileg is, anyaghasználatra is. Ebben akár a másfeles kudacs is elfér, ugyanaz a mágneses oldaltartó van benne, viszont a méretéből adódóan ez könnyen megtart nagyobb súlyt is. Pántok is járnak hozzá, ez egy kézzelfogható pánt, illetve adunk hozzá egy vállpántot is. Az első rekeszbe bele tudsz tenni fülhallgatót, telefont, bármit, amit szeretnél. Szintén van karabiner kulcsodnak, vagy amilyen szükséges. Őszintén megmondom, hogy kutyasétákhoz alkalmazom inkább. Belefér minden, amit szeretnél. Kutyaitató, jutalomfalat, kéztörlő, úgyhogy ez egy mindennapi használatra is kiemelkedően jó táska. Ha konditerembe keresel táskát, csak oda. Ha mindennapokra és konditerembe is keresel táskát, akkor viszont ez a megfelelő választás, ami a lényeg, két méret, de egy küldetés, semmi keresgélés, mindig minden kéznél.